Főtisztelendő paptestvérek, és igazgatónő, pedagógusok, polgármester úr, kedves diákok! Ti már megszoktátok, és nem is gondoltok arra, amikor azt kérdezik tőletek, hogy hol laktok, hogy a mély kútban benne van a kútszó. Mert annyiszor mondjátok, hogy már senkinek eszébe nem jut itt ezen a tájon, hogy hát ez egy régi kúttal, egy forrással kapcsolatos, ami nagyon régi időkre megy vissza. Lehetne azt mondani, ugye Thomas Mann mondta József és testvére elején, hogy mélységesen mély a múltnak kútja. És hát ez a kút, én nekem egy másik kutat jutatott eszembe, méghozzá a Jákob kútját, ami Jézus hazájában volt, és ott nagyon ritkán voltak kutak, mert az nagy munka volt ám kiásni, meg ilyen meleg égövön, ottan nagy ritkaság volt a kút, és egyszer fáradtan ott leült az Úr Jézus a kútnál, ahol ott az emberek vizet vettek, állataikat itatták, és hát oda jött egy asszony, szamáriai asszony, azzal egy nagyon-nagyon hosszú beszélgetésbe kezdett. Én ezt most nem is akarom nektek elmondani, hanem egy részletére hívom fel a figyelmet, mert az Úr Jézus kért vizet az asszonytól, hogy adjon neki vizet. Illetve hát maga az asszony is azt szerette volna, hogyha az Úr Jézus húz vizet, de hát nem volt még vödrese. És akkor beszélgetnek a vízről, és azt mondja az Úr Jézus, hogy ebből a vízből, aki iszik, az mind megszomjazik. Hát való igaz, hogyha van nekünk vízünk, az nem elég örökre, hanem gyakran iszunk a nagy melegbe. De azt mondta az Úr Jézus, én olyan vízet adok neked, amitől nem fogsz megszomjazni. Hát ezen aztán igen elcsodálkozott az asszony, nem is értette, csak később értették meg a tanítványok, hogy ez a víz nem volt más, mint a Szentlélek, akinek egyik jelképe a víz, másik jelképe a szél, a harmadik jelképe a tűz. Majdnem olyan emlékeztek rá, mint amikor óvodások voltatok, nem tudtatok írni, olvasni, akkor valami jelképeket tettek oda, hogy megtalálják a kabátot, megtaláljátok a ruhátokat. Hát ugyanígy a Szentléleknek is van jelképe, és ilyen jelképe a víz is, mert amennyire kell nekünk a víz, annyira kell nekünk a Szentlélek, Úristen, és még egy, hogyha valamit nem locsolnak meg, ezt mindenki tudja, előbb-utóbb kiszárad, elfonnyadnak a növények, víz nélkül nincsen élet. És azt mondja az Úr Jézus, hogy a Szentlélek nélkül sincsen élet. A Szentlelket ő fogja elküldeni, a Szentlélek Úristent, hogy legyen lelki életünk, segítsen bennünket a tanulásba, a munkálkodásba és az életbe. És hát ezért is hívtuk a Szentlelket az elején, hogy segítsen bennünket az iskolai folyamán, hogy tudjunk tanulni, tudjunk tanítani, amit tanulunk, azt megértsük, megjegyezzük, ne felejtsük el, és főként föl tudjuk használni. Mert mit ér, hogyha valakinek olyan sok esze van, hogy lexikont se, meg mobiltelefont se kell elővenni, mert mindent tud, de nem tudja felhasználni. Ezért mondták régen, nagyon régen, egy Seneca nevű latin költő mondta, hogy, vagy író mondta, hogy nos scholesed vitae discimus, az életnek, és nem az iskolának tanulunk. Hát ti is nem az iskolának tanultok, mert nem leszek mindig a Szent Tamás iskola tanulói, az életnek fogunk tanulni ebben az esztendőben is. És már ki is mondtam, hogy ti a Szent Tamás iskolába jártok,
Ezért is olvastuk föl, bár most nincs itt a húsvét idő, azt a történetet, amikor Jézus föltámadása után együtt vannak a tanítványok, de nincs ott Tamás. Azok mondják neki, hogy mi találkoztunk Jézussal, ő föltámad, már nincs a sírba. Mai szóval így mondaná Szent Tamás, hiszem, ha akarom, majd ha látom. De pedig föltámadt. Majd, ha oda teszem a sebeihez a kezemet, ami ott volt rajta halál, akkor elhiszem. És mi történt? Megjelent Jézus az apostolok között, és Tamás egy kicsit elszégyelte magát, és akkor még Jézus is úgy pirongatta, de valójában nagyon jó volt, hogy ott a Tamás hitetlenkedett, mert ebből látszik az, hogy mi az egyházi iskolába járunk, hívő emberek vagyunk, de nem vagyunk hiszékenyek. Tehát amikor mi hiszünk, az igaz, és amit tanulunk, az is igaz. Nem csak a matematika, földrajz, meg biológia órán, hanem amit a hittanórán tanulunk, az is igaz. Mert nem hiszékenységre, hanem az apostoloknak a szavára építünk, akik átadják azt, vagy átadták, és mi is azt adjuk tovább, amit az Úr Jézus tanított, és az igaz. És ha már Tamásnál vagyunk, mert az egyházak több Tamás nevű szentje van, nem egy, nem csak az apostol, van Mórus Szent Tamás is, az egy nagy politikus volt, vértanú volt, de most talán még jobban illik hozzátok egy Aquinói Szent Tamásnak a pártfogása, mert az Aquinói Szent Tamás az apostolnak a nevét vette át. Hát én ezt nem akarom most itt nektek hosszan mondani, mert itt lehetnénk igen soká, itt vagy 50-60 könyvet, képzeljétek el. Aquinói Szent Tamás 50 éves volt, amikor meghalt, de annyi könyvet írt, és nagyon okos dolgokat írt. Hát, hogy mit írt az a Szent Tamás, amit ti föl tudnátok használni már most is. Azt tanította, hogy ebből a világból, amit látunk, fákat, füveket, hegyeket, vizeket, csillagokat következtetni lehet az Istenre. Miért? Mert van értelmünk. És megkérdezték egyszer Szent Tamás még kisgyerekkorában is rettentő okos volt. Te minek örülsz? Mi az a nagy dolog, amit megköszönsz elsőként az Istennek? Azt mondta, hogy adott értelmet. Az számomra a legnagyobb ajándéka az Istennek. És ez olyan okos volt a Szent Tamás, hogy utána sokáig, évszázadokig az ő tanítását magyarázták, és még ma is használják, mert annyira okos dolgokat írt le. Persze ő nem hivalkodott ám vele. Manapság az a divat, hogy fiatalok hivalkodnak, föltűnés, viszketek módon öltözködnek, aztán hajviseletet, tetoválást, mindent csinálnak, hogy figyeljék őket. Szent Tamás nem ilyen volt. Azt mondták rá, hogy hát ez a néma ökör. Azt mondta az egyik tanítója, vigyázzatok, mert ez a néma ökör majd egyszer elbődíti magát, meghallja az egész világ. És úgy igaz, Szent Tamás olyan okos volt. És csak egy történet, hogy szerény is volt, meg okos volt. Egyszer az egyik társa valami feladat megoldásán látta Szent Tamást, hogy ott végzi, lehet, hogy ilyen matematika vagy csillagászat volt, ő ahhoz is értett a maga korának szintjén, és akkor oda ment a Tamáshoz, jaj, segítek neked. Hát ő meg ilyen szerény, alázatos gyerek volt, hát segítsél. És akkor elkezdték ott a képleteket írni,
írják. Egyszer az a gyerek, aki oda ment, hogy majd én segítek neked, elakadt. Nem tudta folytatni. És a kvinói Szent Tamás kivette a kezéből a lúdtollat, belemártotta a tintába, szépen befejezte a képletet. Nem szólt semmit, csak befejezte. A másik meg elámult. Hát én akartam őt tanítani. Ez ilyen okos. Okos volt, de nem volt hivalkodó. És mindig megköszönte a jó Istennek, hogy ő neki értelmet és szorgalmat, tudást adott. Éppen a Szentlélek által. Hát azt kívánom nektek, kedves diákok, hogy így tudjatok tanulni ebben az esztendőben, és tanáraitoknak pedig azt, hogy az a bölcsesség, ami megvolt Akvinói Szent Tamásban, és az az igazságkeresés, ami megvolt Szent Tamás apostolban, legyen meg bennük is. Ők maguk is keressék az igazságot, a megtalált igazságot a tanítás formájába adják tovább a diákoknak, hogy ezáltal ne csak a földi tudományokban legyenek gazdagabbak, hanem magához, a jó Istenhez is közeledjenek. Ehhez adjon nekünk a Szentlélek erőt és kegyelmet az elkövetkező új iskola évben. Amen.